Sziasztok! Szóval, ha már itt járunk, hogy van egy uncsites, vagyis uncsites na, BFF-em, és Valentina a neve, ez a csatornám, és hogy itt, és akkor Luna, így akkor iratkozzatok fel Valentinára, ha nem iratkoztok fel, utánatok jövök. Akkor térjünk vissza, és ugye Dokapokánál jártam. Most miért? És hogy itt a házam. Kicsit lusta vagyok bedekorálni, mert egy kicsit túl nagy, meg azt sem tudom, hogy hol legyen a fürdő, hol legyen a ide, de amúgy jön. És hogy itt lesz a living room, a következő partba. Ezt és hogy felmegyünk a lifttel. És hogy itt a vendégszoba. És hogy itt az én szobám. És hogy itt a sminkhelyem. És hogy most akkor a vendégszobánál jártunk. Akkor folytassuk ott, menjünk szőnyegekhez. És hogy adjunk a vendégeknek ilyen szekrényeket. Amúgy majdnem egy dokabokás vagyok, csak hogy amikor még elkezdtem a BFF-emmel, így chattelni, hogy a YouTube-ban már nem jelölt be a Messengeren, nem tudom miért, és hogy könyörögtem neki, hogy jelöljön be, de sajnos nem ért vissza. Szóval, ezért tudtunk chattelni a YouTube-on. És amúgy, hogy nem vagyok egy noob Dokapokában, amúgy látjátok. De amúgy ezt a kis karácsonyfát nagyon szeretem, amúgy nagyon szép.
Jó, ne az enyémet csináljuk, hanem a vendégét. Amúgy nem tudom, hogy miért nem használom ezt a jó lámpát, mert amúgy jó ehhez, mert amúgy ezt a lámpát szeretem. Mert amúgy látjátok, hogy egy broki vagyok. Már még dobozos lesz. Mondom, megisszük hárman, de nem isszük. Csúnya bléher, meg aki megy keserik. Ja, bocsi. Anya mindig rám kapcsolja. És hogyha hozzák a macskát, akkor meg macskáikat, akkor meg ide beleteszik. Tudom, hogy képzeljétek el, ha ide fent lenne a mosdó, és valakinek, de úgy kéne mennie. Jaj, úristenem. Attól most kikapcsolódott. Ja, nem. Csak hogy szekrényben vagyok, és hogy jön. Inkább lesz a mosdó.